Nem tudok elmenni. Szegény nem tud elmenni. Ahol megyek el? Menj már maga, menj már innen. Repülök? Jaj, nem akartam. Repülök? Úgy repülök. Jaj, Erika, hozd neked sok mindent, Erika. Jaj! Pakoljál lefele, Eri! Erika, nem hozott semmit se. A helyeken azt mondta, hogy ki. Az ázik reggelik. Jaj, hát azt nem mondtam. Nem az semmi, hogy te nálad, hogy ilyen hűségesen. Fennak is Tamás sütőket kell magának. Nekünk meg sehol nem. Már nincsen. Így lábbal, belemász a hideg vízbe, és csak nézzél erre, Alex. Jaj, Alex, ne fogjál meg Nagyon addig meg bele sem áll. Ugorjál bele oda. Annyira segíteni akar. Jaucokat hozol bele. Úgyhogy szerintem már most már egy szépen meg fogja érni. Nem tudom, hogy Hát, Old meg. kész a hasír. Én nekem csak annyi a dolgom, hogy itt megcsinálom. Aha, jó. Hasír. Majd csak olaj kell hozzá, az kész. Olaj van. Valahogy. akkor a csönd van ma. Nem oda kell. Igen, azt nézem én is, de én se. Kávé volt Hát én már, most vagy keltél nem van, fel. vagy hosszú kávé. Én majd fénykorán kelek én is próbálok. Igen? Fél hétkor már kint voltam a féknél. Na, mit csináltál? Hát a víz megyek sajnálom, én nem tehetek róla. Nagyon hideg volt. Nem bánom én. Még most, Kipillant! még most jutott eszembe, hogy lehetem. Ja, csücsök fordítok arra fele. Mindjárt. Én már fel is álltam. Ne hülyéskedjetek már, picit. Ja, fele. De hát tényleg nem kéne próbálni. Hát néztem pár családnál, mondtam. Jaj, megfáztam. Hát az nem, de hogy azért Szép mindenki a vlogon. Nagyon színosak vagytok. Köszönjük. Megnézem már én is. köszönjük a komplimentet. Hogy Majd- most legyünk már Én oda. nem, de hogy nem lehet aláírni. Kommentálhatod, hogy én nem. Hát, érted, ha te is úgy dolgoznál, mint a hűsök. Te is ott lennél nézve? Aha. Igen, tüsköt feljelentsük.
Egész nyugodtan. Még újnak a brigádvezetői szerepe Tücsök vállalta el. Újra Gélogy Tücsök. Így van. Nem Sándor. Nem Sándor, Tücsök. Mit állították? Úgy van. Hát reggel valahogy meg kell hozzam a kedveteket, hogy álljatok bele, nem? Felbiztatott mindenkit a tücsökfogát. Reggel itt ülnek egy 20 percet, azt mondják, nincsen semmi. Mondom, jó, de mondjátok, hogy mi a kívánság. Adja neki ma. Miért szégyen az, hogyha lepenképeznek benneteket abba, hogy dolgoztok? Nem szégyen. Abba, hogy dolgoztatják a gyerekeket. Akkor minek készítek? De nap néztük a keresztesieket, hát majba úgy osztak rajta. Miket csinálnak a bolond cigányok? Igen. Mondtam, nem tudjátok ti. Nézzük Mi a jó? Nem tudjátok, hogy mi a jó. Erika úgy mutatta a brikettet, mint egy modellt. Igen, az nagyon jó. Egyből Erikán kimeredtek. Én meg sem nézem. Megmutatom mindenkinek, ha kell. Aki látni akarja magát, megmutatok mindenkit. Mindenki, Vali néni is. Hogy szakítsa a papír. Itt is. Te mondod, hogy adjatok. Fokos. Én még nem. De. Én is. Aha. Mindenki. Jaga is. A gyerekig Gulyás. Jaj, Gulyás, te is úgy nyomj rajta, köcsög. Halljak. Egészséget. Nem a betegség. Van egy szozoraszú deszkát. Hát tegyem rá. Nyom már az a kezed. Ne arra az oldalra le. Nyom rá. A lógá. Jammo! De erre lehet írni a kommentákat. Volt közösség. Fejlesztés, minden van neki. Dehogy is nem. De ezt most te árultad el saját magad. Szóljak neki. Csinálomatokat fogtok és hátratöbbét kapni. Elkezdjük felraktanak a Facebookra! A fiat meg fent volt táncolt cigánya a Facebookon. Hát tegnap kimeredtem, még egyszer megnéztem. Felkeltnek. Jó sokáig kiraludni. Veszte átjött az egyik Ilyenkor lehetett aludni. utána átment a másik, nem hova? Na, ezt már Erika tettük. Bocsánat. Mert 20, és ők közmunkám voltak, 10-10. Ja, igen, jó. Tehát 40-et mérjetek meg. Itt van még ez a nagy doboz, hogy itt csak Várjál, mert most nem játszik. Jó, 36, még egy kicsit. Az. 36. Jó, tökéletes. úgy van, rá kéne úgy van, hogy nem fogom én felülni.
Nagyobb? Rád a számít az egész rendszer? Van. Tényleg? Térnék a másba. Egyre rájszűr. Cigad már ugye nem kell, visszahozta felé. Ezt mondta én. A legjobb munkásnak a legtöbbet, igazatok van. A nyakába is akasztatok kettőt, de úgy, hogy mikor viszi érted, fordítva is köz. Hát,